A szegény ember vására. Egyszer volt, hol nem volt, 7 országon túl volt 2 gazdaember. Olyan gazdagok voltak, hogy azt se tudták, miük van. Éppen mellettük a szomszédban lakott egy szegény ember, aki bizony megszámlálhatta, hogy milyen van. Nem volt egyebe, csupán egy kis tehene, de az se volt nagyobb, mint egy jó esztendős borjú. Egyszer a vásárra készült a 2 nagy gazda. Meghallotta ezt a szegény ember felesége, és azt mondta az urának: hallja-e, ezek a nagy gazdák a vásárba mennek. Menjen el Kied is azzal a tehénnel, és próbáljon szerencsét, de oda ne adja senkinek, amíg áldomást nem fizetnek. Jól van, másnap szépen felkerekedtek, és elindultak a vásárba. Elől ment a 2 nagy gazda. Egyik hajtott 6 ökröt, a másik 4 ökröt. Utánuk kullogott a szegény ember a kis tehénnel. Amint beérkeztek a töltött útba, elértek egy embert, aki egy szürke kecskét hajtott a vásárra. Szemet vetett a kecskés ember a kis tehénre, és azt mondta a szegény embernek: hé, bátya, nem cserélünk azzal a tehénnel? Én bizony igen, ha jó áldomást fizet. Mindjárt megitták az áldomást, és mentek tovább. Amint a szegény ember a vásárra ért, és erre-arra térítgette a kecskét, egyszer csak megszólította egy ember, aki egy ludat árult. Hé, bátya, nem cseréljük el azt a kecskét ezzel a luddal? Én bizony el, ha áldomást fizet. Fizetek bizony, hallja. Erre megisszák az áldomást, és most már ketten mennek tovább a vásár között. Hát egy ember jön szembe velük, és egy szép nagy kakast hoz az öliben. Megáll a kakassal, és azt mondja a szegény embernek: hé, bátya, nem cseréli el azt a kakast azzal a luddal? Én bizony, miért nem, mondá a szegény ember, mást fizet. Erre bémentek 3 a kocsmába, és inni kezdték az áldomást. Egyszer csak azt mondja az egyik pajtás: nem jól van ez így, bátya. Hát, hogy van jól, pajtás? Hát úgy, hogy azt a kakast öljük meg, és az áldomás mellett együk meg. Bizaz nem lesz rossz, pajtás. Megölték a kakast, s ahajt 3 úgy laktak véle, hogy még félreállott a hasuk is. Ital is volt bőven. No de elfogy az áldomás, és azt mondja most a szegény ember: én bizony semmi nélkül maradék, se tehén, se kecske, se lúd, se kakas nincs. Összenéz a 2 pajtás, felényulnak a tarisznyájukba, kivesznek egy-egy fő hagymát, s odaadják a szegény embernek. Tegye el, bátya, vigye el a feleségének, legalább nem megy üres kézzel haza. A szegény ember megköszönte szépen a hagymákat, a tarisznyájába tette, és azzal kiment a vásárra a 2 gazdag emberhez. Ezek, ahogy meglátták, mindjárt azt kérdezték: hát a tehén hol van, szomszéd? Elcseréltem egy szürke kecskébe. Hát a kecske hol van? Azt elcseréltem egy lúddal. Hát a lúd hol van? Azt elcseréltem egy kakassal. Hát a kakas hol van? Azt megettük az áldomás mellett. De hát most mit viszel haza a feleségednek? Adtak a pajtásaim 2 fő veres hagymát, és azt viszem. No, világgá is kerget téged a feleséged azzal a 2 fő hagymával együtt. Hisz engem nem. Szó szót követ, és egyszer csak azt mondja az egyik nagy gazda: no, ha a feleséged el nem kerget, neked adom a 4 ökrömet. Még meg se szidnem, hogy elkergessen, mondja a szegény ember. Erre megszólal a másik nagy gazda is: én is neked adom a 6 ökrömet, ha a feleséged el nem kerget. Jól van. Én meg, ha elkerget, nektek adom az egész házamat. Vág vissza a szegény ember. Áll a fogadás, kezet rá. Nem elég az az üdvösséghez, mond a szegény ember, hanem tegyük papírosra. Rögtön papírost vettek elé, tentát pennát melléje, és megírták a fogadást. 2 tanú előtt mindenik kezeírását adta, hogy szavát meg nem másítja. Erre, mint a sebes szél, megindultak hazafelé. A 2 nagy gazda ugyancsak hajtotta az ökröket, hogy egyszerre érkezzék a szegény emberrel.
Becsapják az ökröket a kapun, s futnak a szegény ember ablaka alá, hogy hallják, mi történik. Bemegy a szegény ember, s köszön. Jó estét, feleség! Jó estét, kiednek is, hallja-e? Hát hazajött. Haza bizén, feleség. Hát volt-e vására? Volt bizony, feleség. Áldomást ivotté? Ittam bizén, feleség. Hát a tehenet mennyiért adta? Elcseréltem egy szürke kecskével. Ó, be jó tette, hallja-e? Úgyis kevés takarmányunk van, a kecske meg ad annyi tejet, amennyi nekünk éppen elég. Igen, de a kecskét elcseréltem. Hát áldomást ivotté? Ittam bizon, feleség. És mivel cserélte el a kecskét? Azt egy lúddal. Ó, be jó tette, hallja-e? Úgyis leánygyermekünk van, a ludat legalább megtépjük, s párnát csinálunk a tollából. Igen, de a ludat is elcseréltem. Hát, áldomást ivott-e? Ittam bizén, feleség. És mivel cserélte el a ludat? Azt egy kakassal. Énye, be jó tette, hallja-e? Úgy sincs óránk, felültetjük majd a kakasülőre, s kikiril majd nekünk hajnalra. Igen, de a kakast megöltük, s megettük az áldomás mellett. Hát, nekem semmit se hozott a tehénből. Hoztam bizén, feleség, ott van a tarisznyában, hoztam 2 fő vereshagymát, nyújj csak be, s vedd ki. No, ezt nagyon jó tette, hallja-e? Mert ezek a nagygazdák a szomszédban, ha megharagusznak, mind azt kiabálják, hogy még hagymánk sincs. Most az egyiket odaadjuk az egyik nagygazdának, a másikat a másik nagygazdának. Hadd mutassuk meg, hogy nekünk is van vereshagymánk. A 2 nagygazda végighallgatta ezt a beszédet, és mit volt, mit tenni, mit nem. Oda kellett adni egyiknek a 4 ökrét, másiknak a 6 ökrét. Cserébe az egyik is, a másik is kapott egy fő vereshagymát. Így lett a szegény embernek 10 ökre. Nagy örömükben egy nagy vendégséget csaptak, azután egy tök magba ültek, s a küküllön leereszkedtek. Holnap legyenek a ti vendégeitek. A varjú király ajándéka. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy ember. De ez az ember olyan szegény volt, hogy még az egerek is elköltöztek tőle, mert nem találtak semmi ennivalót. A szegénység mellett annyi gyermeke volt, mint a rostalika. Egyszer már oda jutottak, hogy egy darab málin kívül semmi sem volt a háznál. A felesége 2-be vágta a málét, s a felét tarisznyába tette. A szegény ember a tarisznyát a nyakába vetette, s elindult szántani. Szomorú volt, mert arra gondolt, hogy holnap éhen halnak. De alig szántott egy barázdát, még szomorúbb lett. Ugyanis a tarisznyát a föld végén hagyta, s amikor visszafelé jött, látja, hogy egy varjú repül a máléjával. Hogy a kutyák ennék meg a csontodat? Csak annyi van, s azt is ellopod. Na várj csak, mérgelődött a szegény ember. Adok én neked málét. Azzal felragadott egy baltát, s szaladt a varjú után. A varjú pedig csak repült, s meg sem állott Varjúországig. Berepült egy kapun Varjúországba, de a szegény ember kinrekedt. Elkezdte döngetni a fejszével a kaput. Mit akarsz itt, te szegény ember? Kérdezte tőle a varjak királya. Én bizony csak a málémat, amit a kicsi varjú elvett. Adja vissza, mert éhes vagyok, mondta mérgesen a szegény ember. El is ment a varjú király, hogy megkeresse, de a málé már nem volt sehol. Adok neked egy olyan kicsi gépet, amelyik enned ad, amikor csak akarod. Nekem a málém kell. Próbáld meg, na! Addig biztatták, amíg meg nem próbálta. Csak annyit kellett mondania, hogy kicsi gépem teríts asztalt, és olyan asztalt terített, hogy le a kalappal. Bizony rögtön hozzá is fogott, és alaposan belakmározott. Megköszönte szépen a varjú király ajándékát, és nagy örömmel indult hazafelé. Gondolta magában, hogy többé sohasem fognak éhezni a gyermekei. Amint mendegél hazafelé, találkozik az ördöggel. Hol jártál, te szegény ember? Itt, s a szegény ember elmesélte,
hogy járt a varjúval, s mit kapott a varjú királytól. Olyan éhes vagyok, nem vendégelsz meg? Dehogy nem, szívesen. Azzal parancsolt a gépjének, az pedig rögtön asztalt terített, s megvendégelte az ördögöt istenesen. Tudod mit, te szegény ember? Mondta az ördög. Nekem is van valamim, egy bot s egy kalap. Ha azt mondod, üssed botom, szórjad a golyót kalapom, senki se tud veled szembeszállni. Azzal elő is vette a holmikat. Na, cseréljük el, szegény ember, unszolta az ördög. Nekem bizony nem kell, sok gyermekem van, élelemre van nekem szükségem, nem ilyesmire, mondta a szegény ember. De az ördög addig beszélt neki, addig unszolta, amíg egyszer csak belement a cserébe. Az ördög elvette az ételgépet, s odaadta a kalapot meg a botot. Nézte a szegény ember a kalapot s a botot, forgatta erre-arra, s közben megéhezett. Akkor jutott eszébe, hogy nincs mit ennie. Bezzeg megbánta már a cserét, méghozzá erősen. Ki az ördögöt verjek meg ezzel, gondolta magában. Az ördögöt, aki adta, és azzal szaladt is az ördög után. Állj meg, hé, cseréljük vissza! Már késő, én már vissza nem adom, kiáltotta az ördög, és azzal osti futásnak eredt. Hely, mérges lett erre a szegény ember. Na, így még nem szedtek rá, de megállj csak, mondta magában, és azzal elkiáltotta magát. Üssed, botom! Úgy ment a bot, mint a nyíl, úgy potyolta az ördögöt, mintha a vackort törnék be pálinkának. Amikor a kalapot is elővette, rimánkodni kezdett az ördög. Jaj, mindent neked adok, csak irgalmaz! Erre a szegény ember visszahívta a botot, és az ördög úgy elszaladt, hogy nem is látták többé a környéken. A szegény ember pedig nagy örömmel ment hazafelé. Örült, hogy visszaszerezte az ételgépet, s még ráadásul megmaradt a bot is, a kalap is. Már messziről hallotta, hogy milyen nagy sírás van a háznál. A feleséges, a gyermekei erősen éheztek. Bezzeg, volt nagy öröm, amikor megérkezett. Ettek, ittak, amennyi csak beléjük fért. Ettől kezdve jól éltek. Egyszer azt mondja a felesége. Ide hallgass, te ember! Amikor nem volt ennivalónk, sokan segítettek rajtunk, adtak lisztet, pityókát, fuszulykát, s mi egymást. Megérdemlik, hogy megvendégeljük őket. Okos vagy, asszony, bizony én sem bánom, mondta a szegény ember, s azzal hírül adták, hogy vasárnap mindenkit szívesen látnak vendégségre. Volt is olyan délebéd, hogy még a király sem evett olyat. Ettek, ittak, énekeltek, vigan voltak, aztán hazamentek. Volt a szegény embernek egy nagyon gazdag és irigy bátyja. Ez fogta magát, elment az öccséhez, és kérte a gépet. Add nekem, s adok érte 2 ökröt. Dehogy adom, nem adom én semmi pénzért. Nézd, te úgyis szegény vagy, mondta a gazdag. De ha nekem adod, odaadom a királynak, s az majd grófot csinál belőlem, akkor majd neked is jó dolgod lesz. Semmi közöm sem hozzád, sem a királyhoz. Talán csak nem hagyom a gyermekeimet élelem nélkül. Hát, ha nem adod, jó szántadból elveszem erővel. Aztán mehetsz panaszra, ahová akarsz, mondta a gazdag ember, s fogta is az ételgépet. Erre bizony a szegény ember is mérges lett. Üssed, botom! Kiáltotta. A bot nem volt rest. Úgy megpotyolta a gazdag embert, mint az asszonyok a ruhát, amikor súlyokkal mosnak. Futott az, ahogy csak bírta a lába. De el is ment, s beárulta a királynak, hogy milyen gépje van a szegény embernek. A király persze rögtön megkívánta, és elküldte a tanácsadóját, hogy a szegény ember azonnal vigye el neki az ételgépet. Dehogy viszem, mondta a szegény ember. Ha kell az ételgép, jöjjön utána a mer. Amikor ezt a király meghallotta, rettentő mérges lett. Kiadta a parancsot, hogy gyűjtsék össze a hadseregét. A szegény embernek hozták a hírt, hogy jön a katonaság, s meneküljön. De a szegény ember nem futott el, hanem kiment a király elejébe, a falu végére, nehogy a katonák bántani merjék a falut. Adod az ételgépet, vagy nem adod? Kiáltotta a király. Nem adom, válaszolta a szegény ember. Megverekszünk, s ha erősebb vagy, elveszed. Jó szántamból nem adom. Erre a király ráparancsolta a szegény emberre az egész hadsereget. Csak a 6 kürtös maradt mellette, aki a rohamot fújta. De a szegény ember se tátotta el a száját,
hanem elrikkantotta magát. Üssed, potyoljad botom, szórjad a golyót kalapom. De lett is ott olyan futás, hogy öröm volt nézni. Ki merre látott, arra szaladt. Soha se tudta többé a király összetrombitáltatni őket. De nem is sokat trombitáltatott, hanem futott ő is, amerre vitte a lába. Talán még most is fut, ha valahol meg nem állt. A szegény ember pedig jót kacagott, hazament, és a családjával még most is boldogan élnek, hogyha meg nem haltak. Itt a vége, fuss el véle! Előbb a tánc, azután a lakoma. Volt egyszer egy szegény ember. Annyi gyermeke volt, mint a rostajuka, még egyel több. Nem volt semmije, csak egy kis háza, de abból is ki kellett költöznie, mert egy gazda úgy felkamatoztatta 2 véka kukoricáért, hogy ki kellett menjen belőle. Elment bujdosni. Találkozott az erdőben egy öreg emberrel. Kérdezi az öreg a szegény embertől, hogy hová megyen. Ő bizony elpanaszolja, hogy járt a gazdába. Van egy kis házam, abból is hajt ki 2 véka kukoricáért. Na, ne búsulj, te szegény ember, adok neked egy hegedűt. Mikor azt húzod, a gazda muszáj, hogy táncoljon. Elvette a szegény ember a hegedűt, de azt mondja az öregnek, hogy ő olyan éhes, hogy haza se tud menni ezzel a hegedűvel. Akkor az öregember adott neki egy asztalt. Mikor mit parancsolsz, az lesz rajta. Az ember ráütött az asztalra, és parancsolta. Puliszka és fuzulykka! Mikor már jól lakott, indult is hazafelé. Otthon a gazda már kihajtotta a házból a feleségét és 14 gyermekét. Na te gazda, táncolj! Húzta a hegedűt a szegény ember. Táncolt a gazda, táncolt. Ki volt már fáradva? Amíg a szegény ember bírta és húzta, addig mindig táncolt a gazda. De amikor a szegény ember pihent, elfutott a hivatalba panaszkodni. A szegény ember utána ment a hivatalba, és ott is húzta a hegedűt. Táncolj, gazda! A gazda a hivatalban is rákezdte a táncot, s kiabált. Megmondtam, hogy ne hagyják! Megmondtam, hogy ne hagyják! A hivatalnokok már megunták, hogy a szegény ember folyton hegedül. Ráparancsoltak, hogy takarodjék el onnét. Táncoljatok ti is, parancsolta a szegény ember. Neki az egész hivatal. Lerakták a tentát, pennát, táncoltak, hogy verték le a helyet. Meghallották a csendőrök, hogy mi van a hivatalban. Takarodj el innét, te szegény ember! De a szegény ember. Táncoljatok ti is! Már táncoltak a csendőrök is. Hirtattak az asszonyok más faluba a csendőrségnek. Jöttek más faluból a csendőrök, hogy hajtsák el a szegény embert. Táncoljatok ti is! Már teli volt az egész piac néppel, mind táncoltak. Kiszállott egy 1000. A szegény ember azt mondta, táncoljon ki mifélét tud a maga tanulmánya szerint. Hírt adtak a királynak is, hogy mi van az országban. Táncoljon a király is, parancsolta a szegény ember. Táncol a király is. A királyasszony hírt adott egy másik királynak. Jött seregestől, tele volt az egész ország. Felszólította a szegény embert, hogy kössenek békességet. A 2 király a koronáját a lábához tette, és az országát mind a 2 nekiadta. Megvolt a békesség. Félbe maradt a tánc. De már olyan éhesek voltak, hogy azt mondták a szegény embernek, már most lássa el őket.
A szegény ember elővette az asztalt, ráütött, azt mondta: Puliszka és Puszujka! Nekifogtak az evésnek. Volt egyiknek, másiknak bajusza, szakálla. Az úgy megrakódott tört Puszujkával, hogy egyik kezével markolta a puliszkát, másik kezével kereste a száját. A kicsi asztal gyúrta a sok Puszujkát. Akik elől voltak, jól jártak, de akik hátul voltak, nem érték el a fazakat. A hátulsók beélökték a királyokat a Puszujkába. Nem tudtak kiabálni, mind a kettő felé fulladt. De nem törődtek vele, mind közelebb húzódtak a fazékhoz, hogy jól lakjanak. Ettek, ittak, ami volt, mindenkinek kedve volt, a fazéka teli volt, tiéd, ami benne volt. A rest leány. Egyszer volt egy gazdag leány, aki sohasem dolgozott, mert az anyja kényesen nevelte volt. Sokan kérték feleségül, de az anyja a kérőket mind leuntatta. Azt mondta: hadd el, ne kérd, mert dologtalan, s nem élsz meg véle. Megint megkéri egy legény, s az anyja azt is le akarja untatni. De ez azt felelte: hát kied olyan anya, hogy a leányának nem akarja boldogságát? Jössz-e hozzám, húgom? Igen, bizony, jó szívvel, feleli a leány. A legény azt mondja: gyere hát! Elmennek, s a leányt feleségül veszi az anyja ellenére is. A leány csak ahhoz tartotta magát, ahogy az anyjánál szokta volt. Ott üldögélt egy helyben, szép pirimókoson, mint egy hoppipa. Nem dolgozott semmit napálló estig, csak a lábát kalandjálgatta. Neki az is mindegy volt, ha a férje szitta is érte. Gondolá a férje: hadd el csak, éviasszony, mert majd megtanítalak én téged dolgozni, ha anyád meg nem tanított. Mert amikor hazajött a dologról, az anyja is örökké panaszolta, hogy a fiatalasszony semmit se dolgozik, s azt mondta rá: ezzel, édes fiam, soha örökké meg nem élsz, mert semmi dologhoz nem nyúl. Úgy ül örökké, mint egy nagy grófné. Jobb lesz, válj el tőle. Elválnom nem lehet, anyám asszony, mert tudva úgy vettem el, mint dologtalan. Hanem bízzak ilyed reám, mert megélünk, megtanítom én őt dolgozni. Másnap reggel az ifjú gazda elment dologra. Mikor hazajött, azt kérdezte: ma hányan dolgoztunk, anyám asszony? Az anyja azt felelte: ketten, édes fiam. Úgy, hát ketten is együnk, mondta a fia. Ettek ketten, s az éjfiasszony ételen maradt még este is, reggel is. Az éjfiasszony, ahogy az ura elment, sírt egy jó nótát, azután sóhajtozni és gondolkozni kezdett. Egyszer azt kérdi az anyósától: anyám asszony, ha a tüzet megszítom, dologé? Dolog bíz az édes leányom, felelte az öreg. Megszította hát a tüzet. Azután azt kérdezte: hát ha a tűzre fát hozok bé, dologé? Dolog az is, édes leányom, felelte az öreg. Fát hozott bé. Hát ha vizet hozok, dologé? Dolog, édes leányom, dolog. Hát ha kiseprem a házat, az is dolog. Vizet hozott, s házat seper. Az öreg megörvendett, hogy a menye jól kezdi viselni magát. Elmondta neki, hogy még miféle dolgok vannak a háznál, azokba beleindította,
segítette, tanítgatta. A gazda hazajött. És mikor asztalhoz kellett ülni, kérdi az anyját, ma hányan dolgoztunk, anyu? 3, édes fiam, mondta nagy örömmel az öreg. No, hát 3 is együnk, mondta a gazda is örömmel. Asztalhoz ült hát az éjfiasszony is, még annál nagyobb örömmel, mert 1,5 nap elég helyürült volt a hasában, ahová egyék. Aznapságtól kezdve mindig 3 dolgoztak, 3 nettek. A deákból lett király. Útra ment egy deák, s amint a mezőbe ment, talált valami kipattogzott borsó szemekre. Gondolta, hogy azoknak hasznát veheti, mert ő szegény legény. Hiszen az apja azt is tanácsolta volt neki, hogy ami többet ér egy bolhánál, azt ha találja, vegye fel. Elszedte hát a borsót, s a zsebébe rakta. Útban elestéledett egy királyi városban. Bejelentette magát a királynál, úti költséget kért, s az éjjelre szállást. A deák jóforma legény volt, helyesen beszélt, s ügyesen viselte magát. A királynénak ez figyelmére esett, s minthogy eladó lánya volt, úgy vélekedett, hogy hát, ha ő királyfiú, leánynézőbe jött, csak azért öltözött deáknak, hogy ne ismerjék meg. Ezt a gondolatát megmondta az urának, s a király is helyesnek vette. Ketten megegyeztek, hogy derítsék ki igazán királyfiú-e. Megmarasztották vagy 2 napra. Első éjszakára nemigen pompás ágyat vetettek neki azért, hogy ha azzal megelégszik, úgy csak deák, ha nem, akkor királyfiú. Az ágyat megvetették az oldalházba, s egy bizodalmas emberét a király annak az ablakára állította, hogy lesse meg a deákot, mit csinál. Megmutatták a deáknak az ágyat, s ő vetkőzni kezdott egyedül, de amint vetkeznék, a borsó a zsebéből mind az ágyba hull alája. Ő keresgélni kezd, és egyenként összeszedegetni. Hajnal lett, míg össze tudta szedni. A vigyázó nem látta, mivel dolgozik a deák, de látta, hogy nem aluszik, hanem mind csak az ágyát igazgatja, s csak hajnalra aludt egy cseppecskét. Azt jelentette a királynak, hogy a szálló nem aludt, csak az ágyával bajlódott. Úgy látszik, hogy nem a fél ágyhoz van szokva. Elkelt a deák, s reggeli alatt a király megkérdezte, hogy aludt? A deák azt mondta, egy kicsit nyughatatlanul, de annak is magam voltam az oka. Ebből azt értették, hogy megbánta, miért nem fette föl magát, hogy ahhoz való jó ágyat vessenek neki. Hitték, hogy királyfiús, ahhoz miért nem bántak vele. Más este ismét odavetettek ágyat, de királyi módra. A deák, hogy a múlt éjjel nem aludt, mihelyt a fejét letette, úgy elaludt, mint a tök, viradatig meg sem moccant. Most a borsóval nem kellett, hogy baja legyen, mert a zsebkendője sarkába kötötte, mikor az ágyból összekeresgélte. A vigyázó azt jelentette reggel, hogy az utazó végig jól aludt. Csak ugyan most már elhitték, hogy a deák csak deákképet vett, de királyfiú. Elfogták, hogy királyfiú, s királyfiúnak szólítgatták. Király leánya jó járt utána a deák. Nem nagy dologba került, hogy magát vele megszerettesse, s ketten összekeltek. Álló esztendeje volt, hogy együtt éltek. Akkor őket felrakták, s útnak eresztették, hogy a deák királyus mutassa meg a feleségének a maga országát. A deák még most ijedt meg, hogy rosszul talál járni. Szepeget, de csak elszánta magát, hogy úgy legyen, ahogy ő. Mondál magába, elindulok vélük, s ha nem egyéb elszököm tőlük, visszamegyek a kollégiumba. A deák köntöst soha se hagyta el magától. Elindultak, s addig mentek, míg egy nagy erdőbe érnek. Ott egy hely, a deák félremegy, és egy mély árokban vetkőzni kezd, hogy a deák gúnyába öltözik, s elszökik.
Éppen ott hevert egy 7 fejű sárkány, és ez őt megszólította. Ki vagy? Mit keressz itt? Mit akarsz? A deák elbeszélte a sárkánynak az egész dolgot, s azt is, hogy most éppen szökni akar. A sárkány azt mondta rá, nem szükség elszökni, kár volna. Csak folytasd utadat, s amint az erdőből kiérsz, meglátsz egy lúdlábon forduló rézvárat. Menj be abba, s lakjál ott békével, feleségestül, kutyástól, macskástól, addig, amíg a vár mozogni és forogni kezd. De akkor aztán kotródj onnan, mert akkor én megyek oda-haza, s ha benne kaplak, vége életednek! Visszament hát a deák az útitársasághoz, s tovább utaztak, míg az erdőből kiérve a várat meglátta. Oda mind bementek, s megtelepedtek, mint az övébe. Jó találták magukat 2 esztendőn keresztül, s a deák maga is hinni kezdte, hogy ő már igazán király. Hát egyszer a vár csak mozogni, forogni kezdett nagy gyorsan. Megbúsul a deák, kimegy a vár élére, ott sétál nagy búsan alás fel. Talál ott egy vénbanyót, aki azt kérdi tőle. Mi bajod van, felséges király? Jaj, az a baj, anyó, azt mondja a deák, hogy nem vagyok király, de mégis annak kell lennem. Elbeszéli egész dolgát mostanig. Az még nem baj, fiam, mondja a banyó. Köszönt, hogy nem titkoltad el előlem dolgodat. Én a kuruzsos királyné vagyok, a 7 fejű sárkány legfélelmesebb ellensége. Azért azt tanácsolom, igen hirtelen süttes egy cipót egymás után 7 sütéssel. Azt a cipót mindenkor legelőbb tétesd be a kemencébe, és legutoljára vétesd ki. Aztán holnap reggel, mikor a 7 fejű sárkány megérkezik, tétesd ki a várkapuba, s az a sárkánynak úgy megfelel, hogy téged sohasem fog háborgatni, s a vár mindenestül neked marad. A deák a cipót éppen úgy elkészítette, s már éjfél után 1 órakor a cipó ki volt téve. Mikor a nap bújt fel, a 7 fejű sárkány a várkapuhoz ment. De őt a cipó így szólította meg. Ho, itt én vagyok az őrző. Ide az én engedelmem nélkül nem mehetsz be. Ha be akarsz menni, előbb ki kell állnod azt, amit én kiállottam. Nekem ide be kell mennem, azt mondja a sárkány. Váj, micsoda próbákat állottál ki, hát. A cipó elbeszélte, hogy őt, mikor mag volt, felásott földbe takarták, elrothadt, kinőtt, felnőtt, sok hideget, meleget, esőt, havat kiállott, mégis megtermett. Levágták, összekötözték, megcsépelték, összemorzsolták, meggyúrták, azután 7-szer egymás után mindannyiszor minden társainál előbb a tüzes kemencébe vetették. Ha ezt mind így kiállod, akkor hiszen beeresztelek, de máskülönben nem. A sárkány, tudva, hogy mindazt ki nem állhatja, úgy neki haragudott, hogy mérgében kiharsat, így elpusztult. A deák pedig aznaptól fogva annak a várnak ura lett. Anyósa és anyósa halála után 2 országnak lett királya. Ha meg nem halt, ma is uralkodik.
Ha tudnám, hogy ilyen szerencsésen járok, mint a deák, én is a mai szentséges nap beállanék deáknak.